Mondod? Lámpaláz van. Az. Július 6-a. 17-e, bocsánat. Július 17-én vagyunk, helyileg hol Tata mellett maradjunk ennyiben. Sajmegy alanyú cseresznyeültetvénynek a nyári metszését nézzük meg. Volt már az ültetvényen fánként néhány kiló termés az idén. A nyári metszést indokolja a nagy növekedése, a relatíve nagy hajtás növekedése a fáknak. Látjuk, hogy nagyon árnyékolt a fáknak a belső része, rengeteg jó termőrész, potenciális termőrész van a fákon. Ugye ezeket szeretjük a legjobban, melyeknek a csúcsügye keveset nő, vízszintes vagy egy kicsit vízszintes alatti 2-3 éves részek, ahol nagyon jól beindult a konkrétás termőnyásoknak a kialakulása. Az a lényeg, hogy az ezeket tápláló leveleket juttassuk annyi fényhez, ami a megfelelő jó funkcióképességű virágvügyek kialakulását teszi lehetővé. A virágvügy képződés folyamatos, amíg lomb van a fákon, amíg meg nem kezdődik az őszi lombszínesedés, addig fejlődnek jól a rügyek, de az eddigi szinte kizárólag tavaszi metszés ellenére egyre nagyobb részt kell nyári metszéssé alakítani a fáknak az alakításában, koronának a kialakításában, mert most van az az év, amikor nagyon árnyékba kerülnek a belső részek. Két nagyon egyszerű szabállyal dolgozunk a fákon. A földről elérhető részeken a fának mind a két oldalán 2 vastag elágazást mindenestől kiveszünk, ami lehetőleg nem sorirányba nő, hanem a sorra merőlegesen kifele nő. Ugye azok árnyékolják ezt a sövényformára kialakítani kívánt ültetvényszerkezetet. Az, hogy döntsük el, hogy melyik az a 2, amit kiveszünk, lehetőleg az egyik a fának az alsó harmadából kerüljön ki, a másik pedig a fának a középső részéből kerüljön kivételre. Tehát a döntésnek az egyik alapja az, hogy a központi tengelynek melyik magasságában van, a másik pedig, hogy mindig az adott zónában a felénk kifele jövő elágazások közül a legnagyobb átmérőjű elágazást vesszük ki. Ezzel kezdjük a metszését, a nyári metszését a fáknak. Ha azt mondtuk, hogy 2 feladatunk van, akkor ez az első, hogy kivesszük a 2 vastag elágazást, a második pedig csak a gajvégeknek a megigazítása lesz, amit a 2 elágazás eltávolítása után tekintünk át. Ugye belenézünk, közelebb jövünk a fához, ahhoz, hogy jól el tudjuk dönteni, hogy melyik a leginkább árnyékoló. Egyértelműen látszik, hogy itt van a legvastagabb elágazás, és valóban ez az, amelyik leginkább függőleges és legtöbbet árnyékol a fa belsőbb részein. Úgyhogy ezt ki is vesszük nagy csonkkal, és ezeken a csonkokon is rügyet hagyunk. Tavaszi metszéshez hasonlóan lehetőleg 2 rügyet meghagyunk rajta, tehát élő, zöld levéllel rendelkező rész legyen ezeken a fákon. És akkor nézem a középső részét a fának, itt is van 2 erős elágazás is, itt is a vastagabbat fogjuk kivenni, ugyanúgy keresek rajta 1-2 élő rügyet, zöld lombbal rendelkező rügyet, zöld levéllel rendelkező rügyet, és azt levágjuk.